Milyen tisztelt Hölgyeim és Uraim! Önök a SolidEdge S4-es verziójának update training videóját látják. Ebben a részben a simulation-nel fogunk foglalkozni, annak újdonságaival, méghozzá, hogy egy nagy újdonság jelent meg, végeselemes analízist végezhetünk gerendaelemekre, tartószerkezetre, 1D-s elemként vizsgálva őket. Nyissuk meg a szerelésünket. Egy kis híd jellegű, nagyon egyszerű tartószerkezetünk látható itt, amelynek az elemét értelemszerűen tartószerkezettel hoztuk létre. Itt találhatóak benne, hogy milyen paraméterű elemekkel dolgozunk, természetesen. Nézzük meg akkor, hogy ez hogyan működik, milyen lehetőségeink vannak. Egy új szimulációt szeretnénk definiálni, statikai legyen, de ebben az esetben, bele kell menni a tartószerkezet környezetbe, mert így őt nem vennénk figyelembe. Tehát eszközök, tartószerkezet, fontos, hogy itt, és itt találhatjuk a szimulációs panelt. Tehát fontos azt tudomásul venni, hogy a tartószerkezet vizsgálata az a tartószerkezet környezetben történhet. Új szimulációt, rögtön lineáris statikai saját frekvencia kihajlás lehet. Ebben az esetben mi tartó típussal fogunk dolgozni, mint háló típussal. Ez fontos. És ezt fogadjuk el. Meg kell adnunk, hogy mely elemek szerepelnek a tartóban, az összes, és innestől ugyanúgy definiálnunk kell geometriát. Most nézzük meg azt, hogy bizony itt az egyes alkatrészek, azok mind a középvonalukkal lettek megjelenítve, erre lesz majd ráhúzva az egyes profil. Jó? Ezért nevezzük őket úgynevezett 1D-s elemeknek. Terheljük ezt meg. Erőt szeretnék, azt mondom, hogy ebbe a csomópontba, ebbe és abba a csomópontba, másik oldalra, és terheljük ezt meg 1000 Newtonnal lefele. Jó, talán a jobb láthatóság érdekében a hátteret átállítom. Így, igen, így sokkal jobban látható. Jó, meg kell adnunk a következő peremfeltételt. Ez esetben meg kell adnunk, hogy melyik elemek lesznek megfogva, mely pontok. Hát azt mondom, hogy csomópont, az a csomópont, és ez a csomópont lesz egyszer megfogva. Elfogadom, és szeretnék felhasználóit is létrehozni, méghozzá ebben az esetben. Ebbe a csomópontba, és abba a csomópontba úgy, hogy lehetőséget hagyok neki elmozdulásra, mint valami dilettációra. Ezekben az irányokban nem mozdulhat el, itt nem fordulhat el, ebbe az irányba viszont elmozdulhat majd maga a geometria. Végezzük el a hálózást. Azonnal be is lett hálózva, ezen akár egy kicsit finomíthatunk is természetesen. Finomabb hálót kapunk. Még lehetőségünk volna külön csomópontokat megadni, valahol megosztani a gerendaelemeket, és ott megterhelni, vagy ott valamilyen más jellemzőt, mondjuk elfordulást biztosítani neki, attól függően, hogy ez most egy hegesztett szerkezet, vagy csavarozott szerkezetről van szó. Ez most ebben az esetben a számunkra megfelel, és futtassuk le a megoldást. Látszik, hogy mivel nagyon gyors a hálózás, gyorsan eredményt fogunk ebből kapni.
és láthatjuk azt, hogy milyen elmozdulásaink lesznek. Természetesen ez egy felnagyított elmozdulásra utal. Hogyha megnézzük a paramétereket, innen kilépek, megnézzük a paramétereket, hogy milyen méretekkel dolgoztunk. Mutat. Mondjuk nézzük meg, hogy mekkora egy elemnek a hossza. Ez 305 mm, tehát ez látszik, hogy borzasztó kicsi az, amit megadtam neki, az 1000 Newton, ezért egy picit módosítsuk ezt a terhelést. Ne 1000 Newton legyen, hanem mondjuk 100 000. Így. És ugyebár ilyenkor értelemszerűen az eredmény már nem aktuális, újra kell futtatnunk a megoldást. Ugyanazokkal a peremfeltételekkel újra futtatjuk. Látszik, hogy rögtön jóval nagyobb a terhelés, de még ez sem, vagy a feszültség, még ez sem túl nagy. Természetesen kértek elmozdulást is. Ez is nagyon kicsi. Isten igazából tényleg akár feszültség alapján kérhetünk diagramképeket, milyen irányban vannak az elmozdulások, feszültségváltozások. Gerenda, mint keresztetszetet akár le is vehetem innen. Itt is rögtön látható a drótfázban, hogy hogyan a középvonal alapján a feszültségváltozás hogyan történik. És erről is ugyanúgy el tudjuk menteni, ezt is ugyanúgy jelentést tudunk róla készíteni. Tehát ez is egy újdonsága az ST4-es verziónak, hogy most már tartószerkezetet is tudunk vizsgálni. Ez gépépítőknél, célgépépítőknél azt gondolom nagyon hasznos lehet, és hasznos is lesz. Köszönöm szépen a figyelmet!